Szép idő van ma. Sétálok Budapesten. Ez itt a Duna. A Duna nagyon nagy. Ott van egy híd. Ez a Lánchíd. A híd nagyon szép. Balra van a parlament. A parlament nagy és fehér. Jobbra van a vár. Sok turista van itt. Készítek egy fényképet. Szomjas vagyok. Iszom egy kávét egy kávézóban. Leülök egy padra. Nézem a folyót. Budapest gyönyörű város. Nagyon szeretem Budapestet. Holnap újra jövök. Viszlát, Budapest. Szép idő van ma. Sétálok Budapesten. Ez itt a Duna. Ott van egy híd, ez a Lánchíd. Balra van a parlament, jobbra van a vár. Sok turista van itt. Készítek egy fényképet. Iszom egy kávét egy kávézóban. Leülök egy padra és nézem a folyót. Budapest gyönyörű város. Nagyon szeretem Budapestet. Viszlát, Budapest.